így mindenek előtt először megmutatom, hogy ugye ez még novemberben volt, de hogy hogyan is jött a pulóver ötlet, és hogy nagyjából mi volt ez az első prototípus. Ugye azóta már elkészült a pulóver, van belőle 2 darab, ugye egyet küldtem Puszedlinek, másik pedig nálam van. Nem tervezem árulni így, nem akarok ebből meggazdagodni, vagy pénzt csinálni, vagy bármi. Ez csak úgymond relikvia. Viszont a MacBook, ugye, mint említettem, ez novemberben érkezett egy kedves nézőtől. Az volt a kérés, hogy javítsam meg esetleg, ha sikerül, akkor persze visszajuttatni. És hát ez eltartott majdnem 3 hónapig. Na most maga a laptop, ami egy MacBook, 2009-es? Erre még visszatérünk. Annyi a diagnózis, hogy nem kapcsol be. Viszont csodál határos módon általában ez azt szokta magával vonzani, hogy az akkumulátor se tölt. Na most ezen az alaplapon valamiért az akkumulátor és maga a töltő chiprész, ugye mivel az előző MacBookkal volt ilyen hasonló probléma, ez viszont működik. Tehát maga a powerline, az áramkör, ami ellátja ugye az egész alaplapot, amikor bekapcsolod, ez valamennyire működik mégis, de nem kapcsol be. Úgyhogy itt gondoltam, hogy hát nézzük meg közelebbről, úgyhogy szét is szedem gyorsan. Amit hozzá kell tennem már most, mert már itt láttam, hogy alapvetően elég jó passzban van a gép, hiába annyi idős amennyi. Na most itt ez a ragasztócsík, oké, ezeknél mind elengedett, amint az majd később látható. A másik gép, amit donornak vettem, szintén ez a ragasztócsík elengedett. Ez csak ez a hátsó rácsrészt fogta rá. Itt viszont észre is vettem, hogy az LVDS kábel ki van húzva. Meg hát úgy alapvetően az összes kábel ki van húzva. Azért jó, hogy megnéztem. De hát így azért hiába próbálgattam bekapcsolni a gépet, ha maga a bekapcsoló gomb sincs bekötve, ugye ott volt a billentyűzet kábel, és ja, érdekes. Említette a néző, hogy volt szervizben előzőlegesen a laptop, nem tudták megcsinálni. Ja, de ez jó paszban van tényleg, tehát nagyon szép állapotban van, viszont úgy adták vissza, hogy minden szét volt húzva. Úgyhogy én igazából nem is mutatom, hogy próbálkoztam amúgy, tehát visszadugdostam mindent, és próbáltam bekapcsolni ugye a laptopot még egy párszor, ugye a szokásos módon, akkuval, akku nélkül. Nem reagált semmire. Viszont az akkumulátor tölti. Ő pedig egy HDD kedi a SuperDrive helyére, egy okos megoldás volt ezeknél a Mac-eknél. Ugye ez volt a bővítésnek a úgymond egyetlen lehetőség, hogyha nem akartál még egy nagyobb HDD-t vagy SSD-t venni vele. A kábelek amúgy ahhoz képest, hogy kicsit meg van rágva, egész jó paszba vannak. A csatlakozók biztos. Kábel lehet, hogy nem annyira. Annyira nagy gondot itt nem látok. Kicsit meg van csócsálva. Hát ez általában akkor történik, hogyha nem hozzáértő szerelő vagy szervizes nyúl hozzá. Itt látok minimális elszíneződést a betápon, és a drágalátos kábel. Ez elég sok fejfájást okozott nekem, de ezt majd látni is fogjátok hamarosan. De tényleg, amint mondom, jó paszban van. Egész szép állapotban van. Ezt leszámítva. De itt amennyire ki voltam ezen akadva, a donorlapnál ez 100-szor rosszabb volt. Itt csak az egyik fog középen teljesen be van tolva. Nem is voltam benne biztos, hogy csatlakozik egyáltalán, tehát hogy van-e ott azokkal a pici fogakkal érintkezés. Spoiler. Jó, nem spoiler. Nézzétek a videót. Ki fog derülni, hogy mi történik ezzel a csatlakozóval. Megpróbálom majd megjavítani. De ez volt az legelső gyanúm, hogy valószínűleg ezért nem kapcsol be. Ezeknél a régebbi Mac-eknél
nagyon-nagyon macerás az alaplap, és mindenért, de mindenért hisztizik. Aztán lehet, hogy mégsem. Papíron az van, hogy nagyon hisztis, de érnek még nagy meglepetések ebben a videóban. És éppen amúgy a kábelt próbálom szemügyre venni, ez a billentyűzetnek a kábele. Ugye ez a bekapcsoló gomb meg minden egyben, tulajdonképpen ez a finom szalagkábel. Előszeretettel tört meg ez a kábel. És amint az látható volt, ezt valaki már megcsócsálta. Úgyhogy meg akartam nézni, hogy mindegyik kis pad, mindegyik kis szalag benne érintkezik-e, nincs-e megtörve, nincs-e meghajolva, megolvadva. De hát úgy néz ki, hogy teljesen jó paszban van. Úgyhogy megyünk is tovább, és szépen kibontom az egészet. Viszont lesz még egy-két akadály, ugyanis volt ugye szervizben, és valószínűleg nem jó biteket használtak, amikor szétszették az alaplapot. És bizony nem egy csavar volt, amivel meg kellett küzdenem. De ezt mindjárt mutatom is. Itt azért húzom az időt minden kábelnél, mindegyiket egyesével megnézegettem szépen. Biztosra akartam menni, hogy nem csak egy apró pici csatlakozón múlik az egész, és talán emiatt nem működik, úgyhogy felgyorsíthatnám ezt a részt, de tényleg biztosra akartam menni. Itt a hangszóró még útban van, alatta mennek a kábelek, a ramot kikapjuk. Érdekes, hogy mekkora különbség van évente a MacBookoknak az elrendezésében. Itt még van egy pici kábel, ami pont a hangszóró alatt fut. Ugye itt a SATA csatlakozó mellett ez az apró picike. Ennek meg is van hajolva az egyik csücske, de igazából működik. Kiszedjük a hangszórót, megint csak a műtyűr csavarok. A SATA csatlakozó, teljesen rendben van. Tűnik, hogy azt is valamikor próbálták javítani, de nincs baja. És még egyszer közelről az összes csati, aztán kiszedjük az alaplapot. És itt az első elnyalt csavar. Természetesen a fókusz utál engem. Ő még nem annyira vészes, mint a másik, de azért vele is megszenvedtem. Azt hiszem, hogy ez lapossal kijött. Nem. Egyrészt el is van nyalva, és meg is van tépve, de mint a szemét. Úgyhogy... Ja, nem akartam, hogy ki kelljen flexelni. És igen, tudok a befőttes gumis vagy postás gumis hackről, de azért kérem, na, ez ne fogjon már ki rajtunk. Tehát csak kijött. Annyira utál engem az autofókusz felvétel közben, hogy ez valami hihetetlen. Amúgy még tiszta is a laptop, ezt az egy porcicát leszámítva teljesen korrekt. Még vannak ők, csavarok vissza.
és kint is van a board. De most, hogy kiszedtem őket, még mindig vissza van a távcsatlakozón levő 2 csavar, és ezek közül az egyik még problémás. És meg is mutatom. Az a baloldali csavar, az már annyira körbe van nyalva, hogy nem is tudom, milyen fejet tegyek bele. És ezt nem tudom, hogy csinálták. Basz meg. Nem. És nagyon-nagyon-nagyon feszítve sikerült kitépni a csavart. De ez öcsém, aki ezt ide belerakta, és ilyenkor jön mindig a kérdés, hogy na vajon most melyik csavart hagytam ki. De nem, ennél a boardnál elég furcsán van megoldva az akkumulátornak a csatlakozója. De ezt mindjárt lehet is látni. Nem akartam eltörni egyik kábelt sem, se csatlakozót. Úgyhogy azon gondolkoztam, hogy hogyan férek hozzá az akkumulátor csatihoz, de kint is van. Isten áldja az erős körmöket. Így, hogy kint is van alap, kicsikét közelebbről is látjuk az alsó részét. Úgyhogy hajszálat leszámítva, meg egy kis port. Itt az elég sok minden van rajta. Ugye említette a néző, és ezt mondtam is az előbb, hogy volt előzőlegesen szervizben, akik nem tudták megcsinálni. Na most itt elég sok cetti meg felirat tényleg arról árulkodik, hogy ez volt valahol. De ja, ezt a boardot szintén hentelték szerintem. Először le kéne szednünk a másik hangszórót, hogy lássuk, hogy alatta mi újság, ugye ott is itt ezen a boardon most, hogyha így nézzük, bal oldalt van a powerline, viszont jobb oldalt is a portok miatt van főline, ahol jön a feszültség, ugye, meg logikai részek vannak ott. Úgyhogy ezért is akartam látni, hogy alatta esetleg van-e folyadék, kár, vagy bármilyen felszíneződés, akármi. És azt hittem, hogy amúgy ez a ragasztás, meg a csatlakozó maga, ez valami kókány szervizes megoldás volt. Nem, a másik board is dettó ugyanígy volt leragasztva és lefogatva. Korához képest megfelelő állapotban. Nem dohányzó, garázsban tartott, női sofőrtől, megkímélt állapotban. Csak a szoki. Itt így első ránézésre, és tudom, nagyon sokan szemfülesek vagytok, múltkor is kiszúrtátok, hogy az egyik tranzi le volt törve a boardról. Nagyon tüzetesen átnéztem. És innen most tényleg semmi nem hiányzik így. De szeretném, ha észreveszitek, hogy megírjátok, hogy balfasz vagyok, és valamit kihagytam. Ezeken mindig jót nevetek. Tényleg nagyon sok időt töltöttem ezzel a lappal, úgyhogy remélem, hogy nem hagytam ki semmit. Ezt azért mutattam ugye magát, azokat a felvételeket nem. Ők voltak a bekapcsoló pontok, ugye a gomb nélkül szeretnéd bekapcsolni az alaplapot, mindegyik Mac-en van egy ilyen megoldás. Ők voltak azok ezen a boardon, és igen, úgy is megpróbáltam bekapcsolni, hogy kizárjuk azt a lehetőséget, hogy magával a bekapcsoló gombbal vagy a billentyűzettel van valami, így se kapcsolt be. Van minimális korrózió, de hát ez a betártnál szokásos, ugye ez melegszik, valószínűleg még a régi flux a gyárból, ha csak nem basztatta valaki már ezt a csatlakozót. És amit észrevettem,
van egy szuper kapacitor, egy elem, ami rá van forrasztva a lapra. Na most ez megfojt, de úgy elég keményen megfojt a sav, tehát ez már a bordot is elkezdte ott korrodálni. Ő volt az egyetlen egy dolog, amit mindenféle elemzés, méregetés, board view vagy sematika nélkül észrevettem. Elméletileg okozhatja azt, hogy nem kapcsol be a lap. Gyakorlatilag ez már itt inkább lottó. De próbálom úgy mutatni, hogy látszódjon, és itt már azért megpucoltam, és az a zöld, valakinek biztos ismerő, sokaknak, remélem mindenkinek jártatok már úgy biztos, hogy belefolyt az akkumulátor, vagy az elem, mondjuk a távirányítóba, tökéletesen jól mutatja ez a zöld szín. Ez a ciános szín, hogy megfolyt az akku. Úgyhogy le kéne szednünk őt, le kéne forrasztani. Macerás, mert picike, és ugye meg is folyt, úgyhogy extra erősen rajta lesz a lapon. És mindezt úgy kéne, hogy ne csesszük szét a lapot még jobban. Meg persze mindezt kamerázni is közben. Először csak fölmelegítettem valamennyire flux nélkül. Aztán éreztem, hogy ez biza nem fog megmoccanni. Úgyhogy raktunk egy kis fluxot. És igen, azóta szereztem be adagoló fejet is ez a fecskendős megoldáshoz. De ez még novemberben volt, úgyhogy itt még nyoma sincs annak. Második nekifutás. Itt ugye már fluxal, már kicsikét mocorog. Aztán egy jó nagy levegő. Itt már félig elmozdítottam, és le is szedtem ezzel a lendülettel, persze felvételen kívül, mert amint láttam, hogy elporlatt a flux, ezt ugye be is szippantottam, úgyhogy nem volt rajta maszk. Le kell állítani a felvételt, maszkot húzni, aztán utána persze profi módon nem indítjuk el a felvételt, és a következő már félig lent van, amit eddig próbáltunk leszedni. De lent van. Az alatta levő peddel együtt, amit itt most próbálok szétválasztani, de rájöttem, hogy ragasztva is van. Mert miért ne? Úgyhogy letéptük az egyik pedet, de ezt utólag kimértem, és ugyanúgy ki is lőttem az elemet, ezt utána meg is kellett keresnem. Ugyanúgy működik, tehát csak egy földelési pont van alatta, ez ugyanúgy kontaktban volt a borddal, hogyha újat kéne rá forrasztani, simán lehet. De ott látszik is, hogy ragasztva van. Ezért nem tudott annyira kifolyni az elem, mert igazából tájbe tartotta magát a ragasztóval is. Ott az a picike kis barna pont, ott középen van még rajta egy része, ahol simán forrasztani lehet, úgyhogy nincs probléma, hogy lekaptuk a pedet. Őt pedig ugye próbáltam szétszedni, hogy jobban meg tudjam mutatni, de hát nem nagyon lehet. Ez szimplán cserélendő alkatrész. Ott az a barna rész amúgy a pad, ami a bordon kéne, hogy legyen. Miután már megpucoltam izopropil alkohollal, csak mutatom nagyjából, hogy milyen lett. Az a picike kis pont ott középen, azon a barna részen. De semmi baja.
most a szokásos próbálkozás, hogy látjuk-e a ventilátorokat forogni. Látom, hogy észleli a töltő magát a lapot, hogy átváltott zöldre, de semmi nem történik. És ugye említettem a kábelt magát, hogy erre gyanakodtam. Na most ezt itt megpróbálom kiegyengetni egy kicsit. Én is arra gondoltam, hogy tudják azt csinálni ezek a régebbi MacBookok, hogyha nem észlelik az LVDS kábelt, akkor be se kapcsolnak. És ugye azért gondoltam erre, mert az akkumulátort tölti maga a lap. Tehát, hogy elméletileg az a része a Powerline-nak jó. És itt lehet, hogy csak tényleg a kábel miatt siránkozik. Ezt itt megpróbáltam kiegyengetni, kicsikét kijebb húzni a fogat, ugyanis itt be van tolva teljesen. Most az amennyire apró pici, a legkisebb, leghegyesebb csipeszemmel is alig tudtam. Még ez persze, amint látható, nagyon szuperül is sikerült lekamerázni. Aztán itt meg már magát a hűtőbordákat nézzük, ugyanis még egyszer szétszedtem a lapot. És ezt a gyönyörű pasztázást. Itt jött el az, hogy az LVDS kábel csesztetése után se akart bekapcsolni, úgyhogy nekiálltunk board view és sematika alapján méregetni dolgokat, megnézni, hogy hol, merre, hány óra, mi újság. És amint ezt említettem, a pont még teljesen jó, ahonnan leszettük a szuper kapacitor, szuper cellát. Nem tudom, mi ez. És ugye itt már megtisztítva a lap. Itt fürdöttek keveset ipában, és ugye meg is lett szárítva, szépen ki lett fújva. Így, hogy lekerült róla a hűtőborda, meg minden más, ami útba lehetett, így már tudtam rajta normálisan dolgozni. És tényleg írjátok meg, hogyha láttok valamit, ami hiányzik a lapról, ugyanis én semmit nem találtam rajta, ami hiányozna. És jöjjön megint csak a gettó sufni megoldás. Nagyon apró pici dolgokat kell méregetnünk, úgyhogy varrótű és ráhúzni magára a próbra, nem tudom mi a neve magyarul. Ezzel így most már tudunk normálisan apró, finom dolgokat is kiméregetni. És mindezt ugye úgy kéne, hogy feszültség alatt van a lap, úgyhogy visszaraktam a betápot, és be is dugjuk. Rossz kutya. Isten áldja a MagSafe csatlakozókat. Az újak már teljesen mások, de azért itt még egy kicsit macerás rákötni, úgyhogy tényleg érintkezzen és érezze, hogy be van dugva.
de nagy nehezen csak sikerül. Itt csak nagyjából átmegyünk egy-két dolgon. Azért a teljes folyamatot nem mutatom, mert egyrészt kurva unalmas, másrészt meg semmi értelme. Megnézzük először, hogy bejön-e végig a feszültség a csatlakozótól, megvan-e mindenhol az a volt szám, ami kell. Most itt éppen millivoltok vannak, de csak általánosságban nézem a Powerline-t. Mondjuk ez nem az az oldal, ahol maga a board a betápot kapja, de itt is jelen van a 12,6 volt, amire szükségünk van ott, ahol kell. Persze nem lehet látni, hogy éppen mit méregetek, mert amatőr módon kamerázok. De a lényeg az, hogy mindenhol ott van a feszültség, amire szüksége van a lapnak. Szerintem itt esett le, hogy szart se lehet látni abból, amit csinálok. Ugye, amikor mérünk ilyesmiket, a fekete próbunkat mindig földre, tehát általában USB csatlakozó külseje, vagy egy földelési pont a lapon, és így tudunk feszültséget mérni a bizonyos tranzisztorokon, csipeken, bármin. Ezeket a pontokat méregetem itt lent. Ha jól emlékszem, ő volt a töltésért felelő rész alapon, ugye, ami működik, tehát itt is jelen van 6,8 volt, ott volt egy 16 is, azért itt megvan minden, ami kell, és tölti is ugye az akkumulátort, hogyha bedugom. Úgyhogy elég nagy fejvakargatás ment itt. Ott is jelen van a feszültség, onnan leszettük ezt a szupercellát, vagy tököm tudja micsodát. Itt 2,8 volt. Ez már a fő Powerline-nak a része, ami ezeken a lapokon szeret kiégni, kihalni, és elavul maga a board. De még ott is jó volt. Itt is megvan a 3,4 voltunk, amire itt számítottam is. Majd amire itt a lap számít is, hogy működjön. De, mint kiderült, ki van égve rajta a Powerline, és ilyen mélységekig menő szerelést már én nem tudok. Itt azért már mikroszkóp kéne valószínűleg csiszolni a boardot, hogy hozzáférjünk. Ez nyomtatott több rétegű lap, több rétegű nyáklap, ugye nyomtatott áramkörökkel. Ez már az a rész volt, ahol azt mondtam, hogy itt van ez az új donor, inkább vettem egy donormeket, amire az volt írva, hogy működik. És hát működik is. Nagy idézőjelekbe tenném, de itt van előttünk a donor, ugyanaz az évjárat, ugyanaz a kiosztás, ugyanaz az alaplap. Úgyhogy megvettem, és mondtam, hogy cseréljünk alaplapot. Tudom, ez egy ilyen kibúvó megoldás. Nem is tudom, hogy mondjam. Elég időt töltöttem az alaplappal, hogy tudjam, hogy teljesen kuka. Itt van mögöttem, ez dísznek meg is marad. És jobbnak láttam, hogy a nézőnek visszajuttassam a MacBookot, ahogyan azt megígértem. Bármibe is kerül. Nem félreértés ne essék, nem fogadok el érte pénzt, és nem is kértem érte semmit, nem is fogok. Nekem az volt a lényeg, hogy tartsam a szavam. Na most a Donor ezzel a Crucial SSD-vel jött, úgyhogy ami most éppen bootol a háttérben, az a saját ilyen teszt Mac installációm. Ez csak azért, hogy lássam, hogy bekapcsol-e. Ténylegesen.
és bekapcsol. Ami nagyon meglepő. A SuperDrive az meg akart őrülni, mikor először bekapcsoltam, de ez hallható is, hogy folyamat próbálja pörgetni a DVD olvasót. Úgyhogy kicsikét várunk, mert éppen a Steam-et próbálja megnyitni a Mac. Ez még egy régebbi installáció, ahol próbáltunk gémelni az egyik nem működő MacBookom. De itt van, és tényleg működik. 8 GB RAM. Nem kapok szikrát, de működik. És ugye ezen a DOS Tud 1-es patch rajta van, úgyhogy azért van rajta Catalina. Én csodálkozok, hogy működik a Wi-Fi, meg ilyesmi. De hát működik. Ugye itt azzal a patch-sel szoktak problémák lenni a trackpaddel, touchpaddel, billentyű háttérvilágítással, Wi-Fi-vel, de ugye ennél a Mac-nél működött minden elsőre. És ő marad itt. Úgyhogy most, hogy már tudjuk, hogy ténylegesen működik a Donor laptop, a Donor MacBook, így szétszedjük őt is. És hát mivel ennek a háza sokkal rosszabb, sokkal szarabb állapotban van, mint meg igazából szerettem volna megőrizni a nézőnek a saját MacBookját. Most oké, hogy alaplapot cserélünk benne, de amúgy hadd emeljem ki, hogy mi a tököm ez a csavar. Tehát itt, ami éppen a kezükbe akadt, belecsavarták a MacBookba. Szerettem volna úgy visszajuttatni a laptopot, hogy az hű legyen ahhoz, hogy a sajátjukat kapják vissza. Eddig kétféle csavarnál tartunk, amúgy jelezném itt a Donornál. Ugye annyi, hogy az SSD-met beleraktam egy ponton, de ja, itt is csak kapásban háromféle csavar. Jó kis coconut, mert miért legyen Apple. Ezek a kis csavarok, főleg, hogy nem ott vannak, meg nem azok a csavarok voltak, amiknek lennie kéne. Ezek is iszonyatos szívás volt kiszedni őket. Azt hiszem, hogy eddig 4 csavarnál tartunk. Vagy 5. De nagy nehezen csak megszültük. És ugye ugyanúgy, mint az előzőnél, ott a ragasztócsík látható, de ebből még a rács is hiányzik, úgyhogy ezt valószínűleg valaki már kiszedte, miután ez a ragasztó sok év után elengedett. Ja. Nézzük közelebbről. És aki szemfüles, az itt már látja, hogy vannak dolgok. Nem is kevés. De ez micsoda, öcsém? Ezt a sufni kókány. Öcsém, nem is tudok, nem találok rá szavakat. És láttátok, hogy ez működik.
és bekapcsolt. De hogy ez itt széttörték a RAM csatlakozót, és rá lett hajlítva, lecsavarozva, hogy a helyén láttátok, hogy bekapcsol, fölismerte a RAM-ot. 8 giga RAM. Valahogy lefogadták az eltört régi RAM slotnak a darabjait lecsavarozták, hogy lefeszítse a RAM-ot, hogy működjön. Nem kapok szikrát. És működik. Na most jön a másik meglepetés. Ez mi a faszom? Rossz RAM van benne, 2 teljesen különböző stick, és felismerte. A Mac-ek híresek arról, hogy nagyon specifikus RAM-ot fogadnak csak el. És nekem ebből van is jó pár, mert a többi Mac-em, ami itt volt javításra, vagy van, egyszerűen be se kapcsolt azokkal. Ez a 12800S RAM-okkal nem kapcsolt be, amit ők szeretnek, vagy egyáltalán elfogadnak ebből a szériából, az a 8500-as, vagy még egy másik variáció van. Ezek konkrétan, amik voltak, ezeket inkább a többi sima laptopba szokás tenni. Nem tudom, hogy ismerte föl ez a lap. És igen, csodálkozok, hogy egyáltalán bekapcsolt, mert a többi sípolni szokott, csak hogy nem ismeri a RAM-ot. Ez meg, mint valami bajnok. De amint az látszódik is, ezt a lapot konkrétan Hopes and Dreams tartja egyben, de működik. És ez működik, de a másik, amelyik sokkal szebb állapotban van, az meg nem. Ezt fejtse meg valaki. Most szépen szétszedem. Nem szeretném elmondani, mennyit fizettem ezért, de az mindent megér, hogy visszajuttathatok egy működő MacBookot a nézőnek. Legalább a ventilátorok jó állapotban vannak. És konkrétan ott tartok, hogy nem merem szétszedni, mert attól félek, hogy már be se fog kapcsolni utána. De hát, muszáj. És ilyenkor mindig az egyik csavart keresem, amit kihagytam, és meg is van. Itt akármennyire is kókány volt, és 100 féle csavar van amúgy a labban is, legalább egyik se volt elnyalva. Ezt azért hadd tegyem hozzá. És jöhetnek a szétolvasztott, szétrágott csatlakozók és kábelek. Hál' Istennek ettől most ugye megszabadulunk, mert csak magával a csatlakozóval kell foglalkozni a másik oldalon. Ugye a kábeleknek a kiléte az itt most nem szoroz.
És itt jön majd a kövi meglepetés, amit említettem is, hogy ugye a másiknál azt hittem, hogy szar az LVDS kábel. Na most... A... Na jó, inkább mutatom. Itt több fog is le van nyomva, és szét van cseszve. És amint azt láttátok, ez bekapcsolt. És működik. Úgyhogy megint csak nem ez volt ugye a probléma. De ezt akkor ugye még nem tudtam. Azóta már tudjuk, hogy szét van cseszve a másik lap. Valószínűleg belül. Próbáltam egyébként rettenetesen óvatos lenni a lappal, azért is húzom ennyire az időt, és nézegetem folyamatosan, aprólékosan, hogy nehogy valamit tönkre tegyek, miközben emelem ki a lapot. Mert ugye tudtam, hogy működik, láttuk is, hogy működik, és csak annyit kell túlélnie, hogy az egyikből kiszedem és átrakom a másikba. Úgyhogy nagyon-nagyon óvatos voltam vele. Még most is találtam csavart. Ja, ilyenkor a stressz, hogy nehogy valamit szétcsesszek, az elég erős. Mondjuk valószínűleg így hindsightban, ha kiszedtem volna a Super Drive-ot, akkor lehet, hogy egy kicsit egyszerűbb dolgom van, de fuck it, we ball. Ja, és igen, itt a csatlakozó az konkrétan meg lett olvasztva, ahogy néztem. De még a kábel is, tehát nem csak a csati. Úgyhogy elég macerás volt kiszedni. De működik. Tehát az a kábel ott, nem vágom, hogy hogyan, de működik. És itt észrevettem, hogy még egy kábel is el van szakadva. Amit szintén nem értem, hogy hogyan működik így ez a lap. Jó, maga a háznak a csatlakozója, de ja, ez mellékes. A lényeg ugyanaz. Ja, és ott éppen most nem látszik annyira, de kihajtottam azt az egy kábelt. Ott van. Valószínűleg majd, hogyha javítani akarom magát a házat, akkor ezt orvosolnom kell, de tényleg nem értem, hogy kapcsolt be. De amint látom, így most, hogy már kint van a lap, teljesen szét van berhelve az a csatlakozó is. Éppen csodálom ezt a gyönyörű művet. Úgyhogy itt van az eredeti ház. Ugye itt külön elraktam a ramokat is, meg mindent, hogy egy helyen legyenek. Próbáltam szépen vigyázni mindenre. Itt is ugye. A működő board.
Azt hozzátenném, hogy ez már azután van, hogy én leszettem a hűtőt, meg mindent a működő bordról is, és újra pasztáztam. Tehát nem csak így lutriba összevágtam, hogy nesze, aztán jó van az úgy. Rendesen lepucoltam, megcsináltam, de így is 1,5 órás a videó. Gondoltam, hogy ez már azért nem fog hiányozni belőle. Tehát rendesen, szépen tisztességesen le lett pucolva az egész lap, mielőtt beraktam. Ezért a HDD-ket itt kiszedtem, hogy azért jól hozzáférjek a kábelekhez, nehogy véletlenül valamit is szétberheljek. És mindig valamelyik csatlakozó, mindig valamelyik kábel szeret becsúszni a lap alá. Persze, miért ne? De így most végre megvan, végre a helyén van, szerintem minden is, nem szorult be semmi. Úgyhogy szépen belelógok a kamerába, ugyanis már közelebb kellett hajolnom. Csodáljátok meg szépen a homlokomat, a duda orromat, de apró pici kábelek, úgyhogy muszáj. És rohadtul nem akar belemenni. Ez a pici kábel, amit kiszedni is szar volt. Na most, amint bezumoltam, hogy megmutassam, azonnal becsúszott a helyére. Ez a Murphy törvénye. És hát persze tökéletes kamerázás. Én közben a másik oldalon halálnyugodtan nyomkodom össze a csatlakozókat, kábeleket, úgyhogy ti ebben semmit nem láttok, mert balfasz vagyok. De igen, szépen oda készítettem mindent, és mindjárt újra alkalmazhatjuk a maszkolóragasztós trükköt, ami kábel életeket menthet meg. Tehát amint a helyén van a kábel, valamennyire, ugye hátuljára ráragasztunk maszkorragasztót, és ezzel szépen meg lehet húzni egyenletesen, aztán lezárni, és a helyén is van a kábel. És akkor nem kell csipesszel, meg körömmel, meg mit tudom én mivel feszegetni, hanem szimplán csak ráragasztod, és be tudod húzni egybe az egészet. Azt hiszem, hogy itt még nem esett le, hogy a hangszórót előbb vissza kéne rakni, de nem baj. Aztán végre leesett, hogy igen, amúgy ezeket is vissza kéne rakni. Mondjuk az a hangszóró a helyén van, azt nem szedtem ki, de a nagyot vissza kéne rakni. Igazából most csak tesztelünk, úgyhogy szintén egy-két csavar elég lesz. Majd utána összerakom rendesen.
Ezeken a ramszotokon még mindig ki vagyok égve teljesen. De szerintem itt ezt még sok-sok év múlva is emlegetni fogom, hogy ezt, hogy széttörték, és eljött ez van, rendben. És ez csak így be van hajtogatva, és le van csavarozva, de öcsém, és még egyszer bekapcsolt. És ezzel a rammal ráadásul nem, egyszerűen nem értem, nagyon macerások a mekek, és bazd meg bekapcsol vele. És ez itt elég finoman kellett berakni a helyére őket. Attól féltem, hogy el fog törni. Ekkora egy kókás szartöcsém. Azt hiszem a helyén van. Gyakorlatilag kiderül. Jöhet coconut. És egy hatalmas nagy imakének most. Miért nem megy a helyére? Egy like, egy ima. És azonnal kiesik az egész. Hát igen, ezek az akkumulátorok még cserélhetőnek készültek. És miért nem akar bemenni a helyére? Mi a gyászért nem megy be a helyére? Oké, végre. Második felvonás. Csak az egyik hűtő rakoncátlankodik. Hopp. Tadám! Tehát, amint azt mondtam is, magával az alaplappal volt a baj a másikban, most sajnos szét van már cseszve. Ez nem olyasmi, amit én javítani tudnék. Jó kifogás! Marad nekünk diagnosztikára játszadozni vele. Ezzel ne foglalkozzatok, ez csak az installáció miatt van a Verbose logging bekapcsolva. Kiírja, bármi történik boot közben, ami megfogja az egészet. Ja, de itt megvan a feszültség, de ugye itt a betáp, itt kéne lenni a feszültségnek, amikor bekapcsol a lap, és egyszer csak így eltűnik. Ugye ezt leszettük a szupercellát, vagy nem tudja mi ez.
anélkül is be kellett volna kapcsolnia, viszont ez még szarabb volt az LVDS kábel, amire ugye még gyanakodtam, de egyszerűen no sense. Lehet is látni, ugye, hogy volt szervizben, valószínűleg kijelzőre gyanakodtak itt a feliratból kiindulva. Valószínűleg kijelző parás volt, de a kijelző működik, amint azt láthatjuk. Nem azzal volt a baj, hogy kijelző baj. Lehet, hogy ezt akkor javították, de itt konkrétan a Powerline van meghalva. Viszont most, hogy látjuk, hogy bekapcsol, ezt a laptopot még szét kéne szednünk és kipucolni. Igazából csak megnézem, hogy működik a Wi-Fi. Touchpad működik. Klikket is veszi. Az akkumulátor tölt. Ezt amúgy azóta már külön leteszteltem, és tényleg 100%-ra felmegy az akkum, tehát feltöltöttem. Nem fér a fejembe, hogy láthatja a RAM-ot ezzel a csatlakozóval. Nem. No. Sajnos ezt nem tudom lecserélni, miatt visszaküldöm, mert ugye ezek úgy vannak ráfogatva a lapra, de működik, és megy, úgyhogy makes absolutely no sense. Szétszedem, kipucolom, aztán visszaküldjük a nézőnek. Úgyhogy megint szét kéne szedni. Úgyhogy az előbb ezt rosszul is mondtam, ott még nem volt újra pasztázva. De a ramoktól nagyon félek, úgyhogy ezt nagyon óvatosan kell majd csinálni, nehogy véletlenül széttörjem. Ezt majd írom is a nézőnek, amikor küldöm vissza a MacBookot, hogyha esetleg valamikor szét kéne szedni, vagy szétszednék, óvatosan. De ezen teljesen ki vagyok égve. Öcsém. Sőt, már annyira kiéget, hogy ki vagyok hűlve. Ahogy azt Spanom Cula mondaná, hogy teljesen kihűlök tőled. Maga a ház amúgy elég tiszta. Ugye ezt már konstatáltam előzőleg is, úgyhogy ezt maximum csak ecsettel át pucolom. De magát hát amúgy érdekes, elég tiszta. Ugye ezt szedtük le a másik lapról. Itt mutatja jeleit annak, hogy esetleg kicsikét már folyna, de még nem vészes. Ez még teljesen jó. Az új kedvenc kis túlom. Nem kapcsolom be, mert beszakad a dobhártyánk, de hát a Lidlbe vettem, persze hol máshol. Elég erős, tölthető akkumulátoros, kis légfúvó, kompresszor helyett, ugye akkor lakásban vagy, akkor nem nagyon lehet kompresszort használni. De így a ház már szép tiszta, úgyhogy pasztázzuk újra a lapot. Rosszul emlékeztem, és amúgy a másik lapot is újra pasztáztam, és azt nem mutatom a videóban, csak ezt. Úgyhogy, ja. Valaki már újra pasztázta, úgy tűnik, de ez egy kicsikét minimálisan túl lett tolva.
Ő viszont ott fölül, mint hogyha kontaktba se lett volna. No, az az egy pici rész volt kontaktban, amit itt lehet is látni középen. Úgyhogy nem vágom. De miközben szedem le, érzem, hogy le se szedték a régi pasztát, csak rányomták az újat. Jó van az úgy. Részeken folyik, máshol meg tiszta kövesedés, úgyhogy megint csak kókánymeló. Persze kapásból össze kellett kennem az egérpadot, mint valami rossz gyerek. Most mostam ki, de már összecsesztem. Lassan előkét kéne használnom komolyan. És természetesen az egyetlen pont, ahol rámegy a bőrömre a hővezető paszta, az ott, ahol sebes. Egy pillanat. Na, folytatjuk is. Pepa és Zsoli megvédenek, úgyhogy jók vagyunk. Lepucoltam, szép tiszta a felülete mindennek. Jöhet a paszta. Szokásos pasztázás, semmi extra. Ugyanúgy az Arctic MX6, MX6. Amúgy kurva jó illata van. De szerintem így nagyjából jó is lesz. Nem túl sok, nem túl kevés. El ne felejtsem visszarakni ezt a kis csatlakozót, ami magát a hőmérsékletet nézi. Valószínűleg termosztát, amúgy ami ott rajta van, kis chip, kis valami. Még mielőtt megint elfelejtem. Biztosra megyünk. Na, helyén van, úgyhogy hangszóró helyén van, ugye szintén. Ugyanaz a kettő, úgyhogy nem is cserélem le. Teljesen jól működik, ezt hallhattuk, és amikor bekapcsolt az előbb a laptop. És ugye persze csavarokat, meg mindent külön elraktam, egy helyen legyenek, mert én azokat, amiket az előzőben kiszedtünk, én vissza nem rakom. Őket is lepucoltam közben, szép tiszták. És most jön a kedvenc részem. Ezt a szemetet bejátszani a helyére, úgyhogy nem szakítunk szét semmit. Két hosszabb csavart kiszedtem külön, mert tudom, hogy azok valók a tápcsatlakozóhoz. És most biztosra mentem, hogy visszarakjam a szétnyalt fejét, amit innen műtöttünk ki. Ő volt az.
úgyhogy őt nem rakom vissza a helyére. Ezt a másikból elcsortam, és onnan használtam az egyik hosszabbat, ami ő lesz. Persze, ha beletalálok. Hát igen, megint csak a kábelekkel a játék. Persze mindezt úgy, hogy nehogy bármit is tönkre tegyünk, mert nagyon a célegyenesben vagyunk, és elég vicces lenne, hogyha most sülne el balul valami. Egy kicsikét a helyére játsszuk annyira, hogy érezni lehet, hogy csak be kell tolni a helyére a kábelt. És hogy nehogy szétcsesszük, ugye megint csak jöhet egy kis maszkolragasztó. Így, hogy mondom, bejátszottuk a helyére, nehogy szétcsesszük ezt az alapból is már megolvasztott csatlakozót, kicsit ráragasztjuk a kábel hátuljára, egy mozdulat, és be is tudjuk húzni anélkül, hogy feszegetnénk a kábelt, vagy megtörnénk, és benne is van a helyén. Ennyi az egész, nem kell semmi más. De szerintem ezt vagy sokan nem tudják, vagy csak leszarják. A másik ádáz ellenségem, az a rohadék kis kábel. És nem nagyon akar bemenni a helyére. Az egyik kis oldala le is pattant, úgyhogy ezt megpróbálom visszarakni, anélkül, hogy széttörnénk. Itt a leszorító rész, de már a helyén is van, úgyhogy nem kellett vele semmit csinálni. Le is van zárva, úgyhogy csak vissza kellett pattintani a helyére ezt a felnyitó tabet, vagy minek hívják. Kókány LVD-es kábel, ami működik. És jöhetnek a ventilátorok. És persze több millió csavar, meg ez valami, amire figyelni kell. Még azért picikét meghúzom, biztos, ami tuti, kimozduljon arra. Álmok és remények tartják egybe, esküszöm. Hopes and dreams. Na, készen is van, ha én van minden csavar. Azt hiszem, hogy ő is kész van. Jöhet vissza a helyére a HDD kedi. És neki még azt hiszem, hogy van két rejtett kis csavarja itt alul, úgyhogy őt még le kéne fogatni, hogy ne lötyögjön ott bent azokat a kis picikéket. De kész is vagyunk. Ezt nem mutattam, mert iszonyat szívás volt. Azért ezzel elbalfaszkodtam, de helyén van. SSD-t nem küldött a néző, úgyhogy a sajátomat most még tesztelés idejéig visszarakjuk, persze Coconut. De tényleg csak teszt, utána úgy jutatom vissza, ahogy kaptam. Direkt ki lett szedve a saját HDD vagy SSD, ugye privát adatokra
nem tartunk igényt, és tiszteletbe tartjuk. Még ezt a hátulját felrakom. Ugye a rács. Vissza lehetne ragasztani, talán még van kétpolus ragasztóm is, de inkább ezeket jobb nem megbolygatni, nem akarom, hogy megfojjon, vagy hozzáragadjon valamihez, amihez nem kéne. Jobb a béke. Inkább csak a helyre rakom, úgy, ahogy benne is volt eredetileg, és a csavarok ugye helyére fogják majd, amikor leszorítom őket, úgyhogy igazából, minthogyha ott se lenne. És persze gyorsított felvétellel a csavarokkal való szívás. Még őt is felrakom. Biztos, ami tuti. Azt hiszem, hogy így meg is vagyunk. Mennyire lenne vicces, hogyha most mind ezután be se kapcsolna? Mennyire lenne vicces? De hát bekapcsol. Még egy picit finom hangoljuk itt a tisztítást. Megint csak a Werewolves logintól nem megijedni, ez csak az installáció így készült, direkt van rajta benyomva, hogy tudjak diagnosztizálni, hogyha valami baj lenne boottal valamelyik eszközön. Ez itt kidobná nekem egyből. Lehet látni, milyen villámgyors egy akkori Mac, a dual-core processzorral, ami benne van. Amúgy meglepő, mert a másik patcherrel, ugye az OCLP-vel sokkal, de sokkal gyorsabb lett a másik MacBook Air, amit még egy előző videóban szintén javítottunk. Fényévekkel gyorsabb. És az is egy nagyon régi dual-core processzor, ami benne van. Úgyhogy ajánlom mindenki figyelmébe. Bár oké, tud egy kicsikét régebbi verziójú macOS, de ja. Most látszódik is egyébként egyből, hogy az akkumulátor már magasabb töltöttségi számon van, úgyhogy tényleg működik az is. Ami furcsa, hogy szerintem a billentyű háttérvilágítás nem működik. De lehet, hogy a tud egy patch miatt, ugye ezt említettem is, hogy itt azért lehetnek különbözőféle problémák. Nem látom, hogy történne bármi is. Megnézzük lámpa nélkül. De nem látom, hogy világítana. Nem történik semmi. Nem minden más. Úgy tűnik, hogy működik. Wi-Fi is ugye ott van. Igazából már vissza is küldhetnénk így, mert rendben van, de nem hagyott nyugodni, és közben amúgy rá is jöttem, hogy miért nem működik a billentyű háttérvilágítás, úgyhogy még egyszer szétszedjük. De ja, megint ezek a csavarok. Ezt már nem is mutatom inkább. És hogy miért nem működik a billentyű háttérvilágítás? Azért nem, mert nem dugtam be a kis szalagkábelét. Jó kis felvétel a kezemnek a hátuljáról.
Szerencsére csak 100 darab csavart kell kiszedni, hogy hozzáférje. De legalább rájöttem, hogy mit rontottam el. És itt is van a kis tettes. Persze nem akar bemenni a helyére. És jók is vagyunk. Lezárjuk szépen a tabbel. És vissza a hűtőt. Úgyhogy rakjuk össze, és nézzük meg, hogy működik-e a háttérvilágítása a billentyűzetnek. Én már látom, hogy működik, de ezt mindjárt meg is próbálom megmutatni, úgyhogy ti is lássátok. Jó, még így se látszik. A stúdiófények. Ja. Túl világosak, úgyhogy lekapcsolom őket is. Aztán még lejjebb szedjük a monitorét is, és látszik, hogy szépen világít az egész, ahogy kell. Caps Lock is működik. Úgyhogy jók vagyunk. Írok is a kedves nézőnek, aztán visszajuttatjuk hozzá a laptopját, ami most már működik. Hát igen, nagyjából mennyi? 3 hónap telt el, de vagy így, vagy úgy elkészült. Még itt van nálam. Beszéltem már a nézővel, meg is van a cím, meg van, melyik automatába kell feladnom. Nem akartam kicseszni vele. Ugyanis tudom, hogyha most itt a hóhelyzetre való tekintettel tudom, hogy az automatába rohadt volna napokig, és valószínűleg hozzá is sokkal lassabban ért volna. Gondoltam, hogy megvárom még a jövő hetet, lemenjen ez az egész herca-hurca, és akkor feladom. Ugyanis amiről ti nem tudtok, lehet, hogy említettem még előző részben, rendeltem én még másik MacBookot még sok-sok hónappal ezelőtt, amit amúgy elhagyott a posta, és 1 hónapig állt valahol. Szintén egy MacBook Pro volt, és mire ideért hozzám, addigra enyhén be lett törve a kijelzője, és ami a legszebb, hogy addig állt kint, vagy egy teherautó hátuljában, vagy nem tudom, hogy hol, hogy mire ideért, teljesen lerosdált a lap belül. Úgyhogy bekapcsol, de ezen felül meg egy szétcsócsált kábelem felül nagyjából mást nem tudtam bele csinálni. A kijelző egy olyas valami, amit nem olyan egyszerű cserélni, és ezt a másik laptopoknál is már láthattuk, hogy sokszor nem is érdemes foglalkozni vele, hogyha be van törve a kijelző. Tök jó, szuper, használhatod szerverként vagy valami, de ha nem éppen ilyesmire van szükséged, akkor egy kijelzőt cserélni sokszor drágább, mint amit maga a laptop ér. Ami még következik, és még nálam van, viszont nekiálltam már, és meg is van a hibának a forrása. Szintén egy nézőnek egy MacBookja. Ő volt az, amit ugye felajánlott a kedves néző, hogy jótékony célra adjuk majd tovább a laptopot, hogyha sikerül megjavítani. Ha más nem, akkor pedig úgymond eljátszadozni tökéletes vele. Ő is folyamatban van, ugye a PS3-akat is említettem, ezt is csinálom közben, és még mindig várunk, ugyanis az egyik rendelésemet már törölték, ugye Puszellinek a kontrollerjeit még meg kell csinálnom, a Switchéhez várok akkumulátorra, és a Nintendo DS, ami nálam van szintén tőle,
az egyik shoulder gombja kicsikét ragadós. Ezekkel még tartozom, ezek még mindig folyamatban vannak, de csinálom. Haladunk tovább. Ami még fontos, ha van ismerősöd, vagy tudsz olyas valakit, vagy esetleg te magad foglalkozol videóvágással, kérlek, küldje nekem egy e-mailt a csatorna leírásban található e-mail címre, és beszéljünk róla. Alkalmanként szükségem lenne egy vágóra, meggyorsítaná a folyamatát annak, hogy videókat rakok ki. Nem állandó munkáról lenne szó, hanem csak megbízásokról. Tehát éppen amikor olyan videó van, akkor ennek a vágását átadnám. Ugyanis ez megkönnyíteni az életemet. És ha tényleg csak ennyibe kerül, hogy több és jobb videót tudja kiadni, akkor ámen. Nem ebből akarok meggazdagodni, ez szimplán a hobbi, és nektek szól az egész. Remélhetőleg a PS3-akkal, ugye azzal már kicsit előrébb vagyok, folytathatjuk a következő részben, úgyhogy köszönöm, hogy ma is velem tartottatok, és találkozunk a következőben. Sziasztok!